Üdvözlök mindenkit, és ebben a videómban szeretném megmutatni a Minecraftba, hogy építsünk rejtett ajtót plusz kombinációs zárat. Na, itt is vagyunk. Mint építettem az egészet, az én kombinációm ez, és már nyitva is van. Ha egy rossz kard le van csukva, akkor nem nyílik ki. Ugyebár. Na akkor először is szeretném megmutatni, hát igazából még nem tudtam, hogy mire használom. Ide majd lesz valamit. Hoppá. Megmutatom az egész elektronikáját. Hát így néz ki. Ezzel be vannak kötve a felsők, nem a felsők, ezek a szélsők, mindegyik szélső. Itt egy fordított jelet kell alkalmazni. És másik oldalt is ugyanez, de ez nem annyira izgalmas már. Ezzel bekötjük a szélső kettőt, vagy a felső kettőt, amit innen pont nem látunk. Aha, most hogy megyek vissza? Király. Azzal ezeket kötöttük be. Ezeket. Na, hát itt van az egész alatt a rendszer. De ezt ki is fogom vágni. Na, kész is vagyok. És az itt látható rendszerrel kell bekötni az egészet. Most nem fogom előről megépíteni, de kötök be még ide a falhoz két külön kart. És azt megnézhetitek, hogy kell igazából csinálni. Na, akkor először is az a lényege, hogy itt lesz nekem a karom. Hol lesz nekem? Nem ott lesz nekem. Itt lesz a karom. És ide kellene építeni, vagy ide kéne befaragni egy redstone lámpát, úgy mint itt, és ezzel tökéletesen el tudjuk rejteni. Így. Az szerintem jel alatt is van. Ha lekapcsoljuk, már nincs. Na, tökéletes. És azt kéne elérnünk, hogy úgy vezessük el a fákja, a redstone fákja alá, mint itt láthatjuk a kábelt, a redstone-t, hogy ne kapjon jelet a kapcsolótól, mert az akkor semmit nem ér az egész rendszer. Tehát így mellette kéne elfúrni, faragni valahogy. Tehát én így csinálom itt meg. Itt, és így már tökéletes is az egész. Valószínűleg. Elér persze. És ennyi. Most már be is van kötve. És már az is lenyomva kell legyen, hogy ki tudjuk nyitni az ajtót. Igen. De mivel mi most azt szeretnénk, hogy már így is van 3 gombunk, amivel ki kell nyitni, és nem szeretnénk, hogy nagyon könnyen rájöjjenek, akkor úgy, mint itt, ide alávezetünk egy jelet. Igen. Na, akkor ezt úgy tudjuk megoldani,
hogy innen ezt kiütjük, és bevezetjük alá. Nem ide. Ide. Aha, ez már is jelet ad neki. De visszarakjuk. És emiatt az... hoppá. Az itt levő fordított jel miatt, mivel jelet adott neki, itt megfordul a jel, ezért nem ér el odáig, és nincs áram alatt, ezért becsukódik. Tehát, hogyha ezt most felnyitjuk, akkor egyből kinyílik, és mostani kombinációnk az, hogy ez nem szabad lenyomva legyen, ez se, és ez meg ez. És kinyílik. Ott, ahova raksz redstone fákját, és alá bevezeted a fákja alá a kábel. Be kell vezetni alá, ugye akkor a redstone fákja alá. Ezáltal na, mindegy, ez a lényeg, hogy vezessétek be alá a jelet. Most kicsit laggolok. Kicsit nagyon. És most mondjuk még vezessünk el, hol legyen még egy kapcsoló. Mondjuk legyen itt egy kapcsoló. Itt. De ezt úgy szeretném én, hogy itt legyen jel alatt. És vagy itt ne legyen jel alatt, ezért rakok ide fákját. Tehát ez is kell majd, hogy lenyomva legyen, és ezt így kioperáljuk innen. Így. És oda levezetünk alá egy kábelt. Szóval, ha ez nem jó. Így. Alá bevezettünk egy kábelt, és már is becsukódott az ajtónk. Királyok vagyunk. Na. Akkor ugyanazt meg kell tenni, mint előzőben. Ide mögé. Na. Ide rakunk egy redstone fákját. Ezzel megint meg tudjuk nyitni, meg el tudjuk szárni a jelet. És megint itt alatt nem szabad jel legyen, mert akkor aktiválja az egészet, és semmit nem ér a redstone fákja. Tehát itt én megfogom szépen, és elvezetem. Aha, szerencsém, hogy nem pont a víz alatt ütöttem ki. Várjunk, nézzük csak meg, hova kell vezetni. Oda. Így. Hoppá. Így, tökéletes. Tehát most ez akar le kell legyen nyomva. És most ugyebár ez nem. És király. Na, akkor ennyi lenne. Köszönöm, hogy megnéztétek a videómat. Sziasztok!